Üdvözöllek a Nexon világában. Sárközi Péter vagyok. Ilyenkor évelején számos nyilatkozatot kell a február elején esedékes bérek kifizetéséig kitöltetnünk és aláírnunk, hogy a minket illető kedvezményeket időben érvényesíteni tudjuk. Ezek kitöltésében és a gyakori hibák elkerülésében szeretne neked a Nexon segítséget nyújtani. Ha a munkáltatód rendelkezik a Nexon Port önkiszolgáló rendszerben a dokumentumok modullal, úgy a kitöltendő dokumentumokat a Nexon Port felületén elektronikus formában megtalálod. Nincs más dolgod, mint a dokumentumok csempére kattintani. Ha a munkáltatód nem rendelkezik ezzel a modullal, akkor a kitöltendő dokumentumokat a NAV honlapján, a nav.gov.hu oldalon megtalálod. Itt elérsz egy olyan felületet is, az onya.nav.gov.hu oldalon, mely programmal egyszerűen elkészítheted az adóelőleg nyilatkozatokat. Mindegyik nyilatkozatról általánosan elmondható, hogy minden évben újra ki kell töltened. Mégpedig 2 példányban, amit a munkáltatódnak, kifizetődnek kell leadni. Egy példányt vissza fogsz kapni, miután a rájuk vonatkozó részt kitöltötték. Ezt az adóbevallás elkészítéséhez szükséges bizonylatokkal együtt 5 évig meg kell őrizned. Amennyiben változás áll be a korábban közölt adatokban, haladéktalanul köteles vagy új nyilatkozatot tenni, vagy a korábbit visszavonni. A dátum és az aláírásod nélkül a nyilatkozatod érvénytelen, ezt ne felejtsd el. Az adókedvezmények az adóalapodat csökkentik, ezáltal a befizetendő adód is kevesebb lesz. Ha a kedvezményt jogalap nélkül kéred, és így az adóbevallásodban 10 000 forintot meghaladó befizetési kötelezettséget keletkezik, akkor ennek 12%-át különbözeti bírságként kell megfizetned az adóhátralékával együtt. A kitöltési és leadási határidőt egyeztesd a munkáltatóddal, kifizetőddel. Ne feledd, hogy a határidőn túl leadott nyilatkozatok már csak a következő fizetésednél vehetők figyelembe. Most 6 részben mutatjuk be az évelei adókedvezmény nyilatkozatokat. A személyi kedvezmény nyilatkozatot, a családi kedvezmény és járulékkedvezmény nyilatkozatot, az első házasok kedvezményét, valamint a 4 vagy több gyermeket nevelő anyák kedvezményét. A 25 év alatti fiatalok kedvezményének részben vagy egészben történő érvényesítésének mellőzéséről szóló nyilatkozatot, valamint a 30 év alatti anyák adókedvezményét. Ebben az első részben a személyi kedvezmény nyilatkozatról lesz szó. A személyi kedvezményt a súlyos fogyatékosságról szóló orvosi igazolás vagy a rokkantsági járadékra fogyatékossági támogatásra való jogosultságról szóló határozat alapján lehet igénybe venni. Az orvosi igazolást, határozatot a nyilatkozathoz nem kell csatolni, de az igazolást meg kell őrizni. A nyilatkozat alapján a munkáltató, kifizető az adóelőleg alapot csökkenti jogosultsági hónaponként a minimálbér 1/3-ának 100 forintra kerekített összegével. Most megmutatom az adóelőleg nyilatkozat kitöltését. Miután beírtad a nevedet és az adóazonosító jeledet, az első pontban a fogyatékos állapot kezdő napját az orvosi igazolás vagy határozat tartalma alapján kell feltüntetni. A második pontban a fogyatékos állapot utolsó napját akkor kell beírnod, ha az állapot ideiglenesen áll fent. Ha ezt a sort nem töltöd ki, akkor a kifizetőd a személyi kedvezményt a fogyatékos állapot kezdő hónapjától az egész adóévre figyelembe veszi. A harmadik pontban kell feltüntetni azt, ha az orvosi igazolás határozat alapján a fogyatékos állapot végleges. Ha a rokkantsági járadékban részesülő magánszemélyként teszel nyilatkozatot, tegyél X-et a második blokkban, és a negyedik pontban szerepeltetned kell a járadékot megállapító határozat számát. Ha fogyatékossági támogatásban részesülsz, a harmadik blokkba tegyél X-et, és az 5. pontban az ezt megállapító határozat számát kell feltüntetned. A 6. pontban akkor érvényesítheted a törvény szerinti személyi kedvezményt, ha azonos vagy hasonló kedvezményt ugyanarra az időszakra másik államban nem vettél és nem is veszel igénybe. Ha ez igaz rád, akkor a 6. pont alatt található részt írd alá. A 7. pontot a munkáltatód kifizetőt tölti ki, és ne felejtsd el, hogy csak az aláírt dokumentum érvényes. Ugye, hogy egyszerű? Ha hasznosnak tartottad ezt a videót, iratkozz fel a csatornánkra, és ha segítségre van szükséged más, évelején kitöltendő nyilatkozatnál, nézd meg a többi Nexonos videót is. Köszönöm a figyelmet!